De jó. Ez már majdnem hátszél. Nagy futás lesz, jó? Beindítom. Készen vagy? Készen. Jó, megfeszítjük, jó? Jó. Futás! Hú, bassz meg! Ez az, kart össze hátra. Ez az. Ennyi hátszolunk van, egy kicsit gyorsabban megyünk, mint kellene. Meg vagy? Meg, abszolút. Ahol kényelmes neked. Vagy fent, ott, itt is ahol kapaszkodsz. Ez is oké? Nyugodtan vagy, ebbe is. Itt is nyugodtan. Na, rá kis naplevente. Ez igen. Látod? Most már talán ezt is meg tudom figyelni. Így van. A várost is. Nézd, milyen gyönyörű ott a gőzölög a víz. Látod? Aha. Pára, hogy jön felfele. Városunk. Mára kiránt, de gyönyörű. Repüléses város. Figyeled a kioldót, rápillantom, majd ha szólok, elmegy a húzóerő, akkor leoldasz. Most? Ha elmegy a húzóerő, most leold, határozottan megnézed, hogy elmegy a lenézel, látod, hogy megy el, a fékenyőt, meggyőződünk. Oké. Siklunk, vagy akarsz egy erősebb fordulókat majd? Rád vagyok bízva. Nem, te mondasz. Fordulhatunk, kíváncsi vagyok, tehát most már Jó. túl vagyok a kezdeti stressz fázisán. Jó, most vagyunk szembeszélve. Azt nem mondom, hogy komfortos a helyzetem. Na okés. Picit arra jövünk. Úgynevezett ilyen kisebb vingóvel fogunk váltott. Balra a test. Jobbra át. Balra. Azt Jobbra. Kurva. Ez egy dinamikus a forduló. Fordulunk. Beledől. Következő forduló. Ez már ilyen kezdetleges merülőspirál. Átlibber. Megfogjuk. Kicsúszol előre. Kicsúszol. És oda Csabékhoz leszállunk egy fordulóból. Sebességet gyűjtünk. Futás, kilépsz előre. Semmi baj. Semmi baj, hagyjass el. Na? Nem tudok rájött, hogy ülök a combomon. Vagy a lábomon, köszönöm. Egész jó volt. Hú, bazd meg. Ez taxibe lefér? Taxibe lefér. Vagy üdvöst. Jó, köszönöm. Várjál, menekülsz? Mi van? Most menekülök, abszolút. Hát basz meg.